Orbán Viktor a budapesti Eötvös Loránd Egyetemre ment jogot tanulni. Mivel nem a fővárosban lakott, így a jogász társadalomtudományi szakkollégiumba került, ahol a pestieket idézve más vidékiekkel osztotta meg szállását. Amúgy az 1989-es rendszerváltás óta Bibó István szakkollégiumként ismerhetjük, ami csak azért fontos, mert később is így fogunk rá hivatkozni. Orbán itt ismerkedett meg Kövér Lászlóval, aki most is 2024-ben a Magyar Országgyűlés elnöke. Micsoda nevek egy kollégiumon belül, szinte hihetetlen egybeesés, hogy a későbbi miniszterelnök és az országgyűlés elnöke is egykor eszbe jártak. Nyilván ez nem a véletlen műve, hiszen Kövér László is egyike a Fidesz 37 alapító tagjának, akik közül szintén sokan voltak a Bibó lakói. De erről majd később beszélünk bővebben, most egyelőre térjünk is vissza Orbán Viktorra.